Bim, bam, bim, bam, bim, bam. Beharangozó következik. Sziasztok, Norbi vagyok. A héten két nagyon-nagyon fontos mérkőzést játszunk, ennek szellemében készültünk is, mint ahogy láthatjátok, én is már csuromvizes vagyok. A mai edzésen is egymást nem kímélve adtunk bele mindent, hogy ezt a két mérkőzést hazai pályán meg tudjuk majd nyerni. Az első mérkőzésünk csütörtökön 20 óra 15-től a Honvéd Ludovika együttese ellen lesz. Itt is törekszünk a győzelemre, már nagyon készülünk. Az előző mérkőzésen elszenvedett vereséget minél hamarabb szeretnénk elfeledtetni. Majd ezt a hullámot meglovagolva vasárnap szeretnénk a Közgáznak a csapatát is megverni, vasárnap 17 órakor. Úgyhogy a héten két mérkőzés lesz ismételten, csütörtökön 20 óra 15-től, vasárnap pedig 17 óra 30-tól. Várunk mindenkit szeretettel, hajrá Sasok, hajrá DMTK!